Sokszor hallom, és én is mindig mondom, hogy kellene egy motor, amivel lehet kanyarogni, túrázgatni, de akkor sem esik kétségbe, ha letévedsz vele az aszfaltról, vagyis lehet vele egy kicsit terepezni is, de amúgy mindez férjen bele 1 millió forintba, vagy inkább jóval kevesebbe. A japán motorgyártás a 80-as években teljesen a feje tetejére fordult. Ekkor hatalmas versengés tombolt a motorgyártók között Japánban, ebből az érából származnak a legikonikusabb utcai versenymotorok is. A japánok nem csak versenymotor, utcai témában remekeltek, ugyanis 82-ben megnyerte a Honda az első Párizs-Dakar rallyt, majd utána 86-ban, 7-ben, 8-ban és 9-ben is. A 82-es, vagyis az első győzelmen felbuzdulva elhatározták, hogy piacra dobnak egy olyan motorkerékpárt, ami tényleg mindenre jó. Mehetsz vele kanyarogni, mehetsz vele terepre is. Ez az elhatározás 85-ben már kezdett kikristályosodni, és 87-ben debütált a Honda XL600V, vagyis ez a Honda Transalp. ...1991-ben tárcsafék váltja a hátsó dobféket, kicsit átdolgozzák a blokkot is, 94-ben jön egy nagy facelift, új idomok, új fényszórókat kapott, majd 95-ben átköltözik a gyártás Olaszországba, ahol egészen 2000-ig gyártják a 600-as Transalpot. Ezután jelenik meg a 650-es, aminek a gyártása során végül megint átköltözik a gyártás Spanyolországba, és 2008-ban megjelenik a 700-as széria, amit szintén így gyártanak tovább, és eddig ez a Transalpnak az utolsó változata. Ez a példány egy 87-es modell, vagyis széria első, még a klasszik, eredeti első kidolgozású műszerfallal. Eredetileg egy 50 lóerős V2-es blokkal adták ki. Hát ez most már sajnos nem az eredeti, hanem egy 98-as példánynak a blokkja, mert az eredeti még fekete színű, sajnos valamikor lehasalt még egy pár évvel ezelőtt. ...37 évvel a megjelenése után ez még mindig egy releváns motor, ami igenis számításba kerül, hogyha valaki ilyen stílusú motorkerékpárt akar venni. Ebben a motorban már 112 000 km van, a csereblokkban is csaknem 90 000 km, és mégis bírja. Igen, valóban nem kanyarodik úgy, mint egy mai adventure bike, tényleg nem olyan a féke, a futóműve, de ezeken mind lehet segíteni. Ennek a motornak a futóműben is progresszív rugók vannak már, hát a dobfék, hát az meg na, legalább nem vállalsz el olyan diliségeket, amiket más motorral elvállalnál. Természetesen olyan motorkerékpár nem létezik, hogy gondozásmentes. Már a legfiatalabb Transalp is 22 éves, legalábbis a 600-asok közül. Ez alatt az idő alatt ugyanazok a dolgok el tudnak kopni, mint bármelyik másik motorban. És amikor jó, akkor is elcsippent 1-2 deci olajat 1000 km-en, hogyha hajszolod. De biztosan mondhatom, hogy ezek a blokkok tényleg zokszó nélkül elmennek akár 200 000 km-t, ha megkapják a szükséges törődést. Ez a motor pontosan egy éve van nálam. Nyáron lenyomtuk vele a Trans-Euro Trail horvát szakaszát, lyukas karbimembránnal, döglődő kuplunggal, visszafelé pedig a szerpentin mellett, a tenger mellett veretve, döntögetve. És persze ezt is kibírta, de ez a motor erre való, dual sport, all purpose, adventure bike, ki minek szeretné hívni, ez egy mindenes igásló.
A Honda megbízhatósága 80-as évek dizájnjába csomagolva. Menő színkombinációk, magasra húzott felidom és kipufogó 21-es első kerék. Ez a motor megteremtette a ma túraendulónak nevezett szegmens alapjait. Egy motor, amely lehetővé tette, hogy két keréken bárhová eljuss a világon, tök mindegy, hogy milyen aszfalton vagy úton mész. Ez a motor máig tudja és máig bizonyítja, hogy ennyi pénzért, ennyi célra jelenleg jobb motor szerintem nincsen. De csak még egy 2-3-4 évvel ezelőtt még lehetett kapni Transalpot ilyen 4-500 ezer forintért, ma ez a minimum már inkább ilyen 6-700 ezer forint. Szóval én azt mondom, ha találsz egy olyan Transalpot, ami 87 és 94 között gyártódott, még japán verzió, és meg tudod szerezni ilyen 5-6-700 ezer forintért, akkor szerintem ne hezitálj, vedd meg, mert kevesebbet érni már ezek sem fognak. Szerintem hasonló effektus kezd ezzel kibontakozni, mint az Africa Twinnel, hogy kezd egy klasszikus motorrá érni, és kevesebbet érni már nem fognak. Meglebegtették már, hogy valamikor jönni fog egy új Transalp 750-es blokkal. Gondolom majd az is meg fogja kapni a szokásos sor 2-t, mint az új Hornet. Lehet, hogy Hornet X-nek fogják hívni? Hát nem tudom. De ezért is kuriózum ez a motor, mert mikor fog egy gyártó megint V2-es blokkot tervezni egy olyan motorba, amit tömegeknek szánt? Nyilván a kérdés költői, mindenki tudja a választ. Ha van személyes élményetek a Transalppal, írjátok le nekem ide kommentben, nagyon kíváncsi lennék a tapasztalataitokra, illetve arra is kíváncsi lennék, hogy szerintetek mi lehet a Transalp valós alternatívája ebből az érából, amely hasonló tudással és paraméterekkel rendelkezik. Ennek az anyagnak a leforgatása után 2 héttel debütált az új 2023-as Transalp. A feltételezés igaz volt, valóban megkapta a kortárs sor 2-es blokkot és az általunk már tesztelt CB500X formavilágát. A költséghatékonyság és a standardizáció fogalmával már egy pár éve barátkoznunk kell más gyártók esetében is, az új irányzat egyértelműen kirajzolódik. A kérdés, hogy mához 36 év múlva fogunk-e olyan ódákat zengeni az aktuális 750-esről, mint ahogy tesszük azt most mi az ős modellel. Az idő majd választ ad erre is.